Haragszom rád, Zero. Semmit sem mondtál el nekem. Mégis hova a fenébe indultál? Véget vetni. Ahaj, na jó, gyere! Igazgató úr, beszélni szeretnék önnel. Jó reggelt, pont jókor jöttetek. Nézzétek, éjjeli tagozatos egyenruha Kiryunak. Én léptem. Várj, Zero! Aj, igazgató úr, nem kell feltétlenül kényes témára terelni a szót. De is arról beszélek, amiről akarok. Elvégre igazgató volnék, és amúgy is csak vicc volt. Ahogy látom, már sokkal jobban vagy, Zero. Nos, Yuki, azt mondtad, beszélni akarsz velem. Igen, ami Zerót illeti. Tudom, hogy nem maradhat minden ugyanúgy, mint eddig. De én akkor sem engedem, hogy az éjjeli tagozatra járjon. Semmiképp sem. Nos, ezt megértem. Kiryura amúgy is szükségünk van őrzőként. Még ha segítened is kell benne neki. Yuki, most szükségünk lesz a karkötődre. Mármint erre, amit a napokban tetszett nekem adni? Igen, ugyanis ez nem egy átlagos karkötő. Kiryu, vágd meg az ujjad hegyét. He? Csak vágd meg, szükségem van a véredre. Ne nézz ilyen gyanakvóan. Na, rajta. Remek. Maga meg mégis mit művelt? Ez egy titkos módszer, amelyet vámpírvadászok fejlesztettek ki még nagyon régen. A karkötő és a tetoválás együtt idézi elő a varázslatot. Zero? Nyugi, jól van, csak elintéztem, hogy ne tudjon mozogni. Yuki, ha Kiryu ismét meg akar harapni valakit, ezzel megállíthatod. Csak érintsd hozzá a karkötőt a nyakán lévő tetováláshoz. Szóval ez a tetoválás nem arra való, hogy megállítsa az átváltozást? De igen. És ha lehetett volna, azzal állítom meg a folyamatot. Csak hogy közben felébredtek benned a vámpír ösztönök. Gondolom tudjátok, hogy innen többé nincs visszaút. Figyelj rám, a saját biztonságod érdekében, és hogy az intézetben fenntarthassuk a mindennapok rendjét. Sem a nappali, sem az éjjeli tagozatosok nem tudhatják meg, hogy mi vagy. Ez a feltétele annak, hogy továbbra is a nappali tagozaton maradhass. Bocsáss meg, nem akartam veled ilyesmit tenni, de nem baj. Így legalább. Azt hiszem, én is tehetek érted valamit. Ha oldhatatlan vérszom tör rád, ne habozz!
Így áll belőlem. Kiryu, hogy már is tudsz mozogni? Na, gyerünk. Várj, Kiryu. Nem felejtettél el valami fontosat? Később majd elmondod? Én előre megyek, azért első órára érj be. Jól van, szólnom kell Kanaminak, hogy ez titok. Ugye a prefektusok átmennek itt? Te vagy ma a második, aki a hátsó kaput választja. Jól van, már így. Ezt a feladatot csak ön tudja teljesíteni. Nem hiába nevezik csoda gyereknek. Csak a maga kutatásai alapján tudtunk elindulni. Kérem, segítsen a kutatóintézetünknek. Eszemben sincs elvállalni valami nappali melót. Nem látják, mennyire fáradt vagyok? Arra van a kijárat. Ó, Yuki? Hálom, azaz Aido. Gyere csak. Az urok már úgyis épp készülni indultak. Na, menjenek. Hé! Na de kérem, csak maga segíthet. Aj, nem hiszem el. Aj, megvakulok. Álmos is vagyok. Ez is miattuk van. Felbosszantottak. Elnézést a zavarásért. Ne is törődj vele. Rájuk mérgesebb vagyok. De mit akarsz? Hisz még mindenki alszik. Ó, vagy csak nem azt akarod, hogy lecsapoljalak? Dehogy? Kanamit keresem. Vagy úgy. Akkor erre tessék. Oda vezetsz hozzá? Kurán egyedül csak hozzád szívélyes. Mi csak igazodunk hozzá. Yuki. Azok kinek a fognyomai? Múltkor este hirtelen vérszaggal telt meg az osztályterem. Mindannyiunkat meglepett, kivéve persze engem. Ugyanis én felismertem az illatodat. Kurán leintett minket, hogy felejtsük el. Ezért nem tettük többé szóvá. Kurán? Tényleg? Vagy úgy. Szóval ilyen Kaname. Akkor nem is kell megkérnem, hogy tartsa titokban, ami Zeróval történt. Kezdesz nagyon idegesíteni. Yuki, mi közöd van neked Kanaméhoz? Ide fogyott a lábom. A nemesi vámpirok egyik különleges képessége. Mondd csak, kije vagy te Kanaménak? Kaname 10 évvel ezelőtt megmentette egy vérszomjas vámpírtól. Az életemet köszönhetem neki. No csak, nem is tudtam, hogy ilyet tett. Akkor cserébe azért, mert megmentett. Nem kéne felajánlanod neki a véredet, mint az utolsó cseppig? Hogy? A véremet? Igen, a véred Kanamét illeti. Csak hogy a harapás nem tőle van, ugye? Másnak nem szabad ám adnod a véredből. Még nekem sem. Egyszer majd Kaname ajkai gyengéden a nyakadhoz érnek, és a fogai beléd mélyednek. Ha majd hallod, amint Kaname a véredet szürcsali, belepusztulsz a gyönyörbe. Sőt, most azonnal fel kéne ajánlanod. Kérlek, igyál a véremből. Miket hordasz itt össze? Ó, zavarba jöttél? Akkor égbe fagyasztalak, és magam viszlek hozzá. Aido, most már elég legyen! Hagyd, Yuki. Kaname? Kurán mester!
Ki kérte, hogy beleüsd az orrod az ügyeimbe? Senki. Arcátlanság volt részemről. Mélységesen sajnálom, kuránmester. Távozz. Már is. Kellemetlen dolgokat hordhatott össze. Sajnálom, Yuki. Ugyan, dehogy, vagyis... Semmi baj. Csak te tudsz önmagad maradni, Yuki. Te más vagy, mint a többiek, akik folyton a kedvemben akarnak járni. Belőled melegség árad. Nekem ennyi bőven elég. Miért tűnik most ennyire magányosnak? Jól van. Itt az idő. Többet nem szabad egyedül idejönnöd. Legközelebb kérd meg valakit, akár Kiryut, hogy kísérjen el. Azok után, hogy így meglopott, ez a legkevesebb, amit érted tehet. Hagyd abba, kérlek! Miért mondasz ilyeneket? Hogy miért? Yuki, képtelen vagyok higgadtan tűrni azt, hogy a lányt, akit annyira kedvelek, valaki más megharapta. Zero. Hát érted, jöttek. Lassan itt az ideje, hogy visszatérj a nappali világba, Yuki. Nem értem, hogy miért ragaszkodsz ahhoz a lányhoz, Kurán. A többiek már azzal sincsenek kibékülve, hogy a Kurán klán utolsó sarja egy fedél alatt tartózkodik Kiryu Zeróval, egy vámpírvadász családtagjával. Yukin kívül, ezen a világon senki és semmi egyáltalán nem érdekel engem. Aidó nagyon morcos volt a reggel miatt. Zero, te egész jól viseled a napot, mivel nem vámpírnak születtem. Ja, tényleg. Vajon hallotta a beszélgetést? Kurán nyíltan bevallotta, mennyire fontos vagy a számára. Jó neked, Yuki. Szóval hallotta. De más értelemben mondta. Kaneme számára én olyan vagyok, mint egy kutya vagy egy macska. Akárki láthatja, hogy nem vagyunk egy súlycsoportban. Ő persze olyan nekem, mint valami bálvány, de tisztában vagyok vele, hogy vámpír és ember úgysem fér meg egymással. Jaj, Zero, bocsáss meg, én nem úgy gondoltam. Semmi baj. Ez meg mi? A pisztoly, amit az igazgatótól kaptam kölcsön, vámpírok ellen. Ha egyszer elveszíteném az emberi énemet, és őrült vámpírrá válnék, használd. De hiszen az igazgató megtanította a technikát, ha baj lenne. Ezt nem kérheted tőlem. Tudhatnád, hogy az nem több átmeneti megoldásnál. Ha nem is most, de egyszer eljön az a nap. És én azt szeretném, ha te végeznél velem. Megértettem. Ha így akarod, Zero, ám legyen. Csak tudod, képtelen vagyok arra gondolni, hogy ez valaha bekövetkezik. Ígérd meg nekem, hogy a végsőkig kitartasz, és soha nem kell használnom ezt a fegyvert. Legközelebbi szép álmokat festek neked. Gyerekek, mostantól házastársak vagytok, jó, nem, amúgy nem házasságkötés volt, de esküszöm, tisztára úgy látszott. Ha így akarod, Zero. Zero! Komoly pillanatokat így kell elrontani, tanuljatok tőlem.